szeretet megmarad neked. Hát a Baros Gábor kisméretű domborművet ezt kapta a város régebben, csak a polgármester, az előző polgármester idejében ez eltűnt, és akkor arra gondoltam, hogy már eljött az ideje, hogy ezt valahogy csak fel kéne állítani, mert mi lesz akkor, amikor majd az illető ajándékozó önkormányzat csak megnék kézni, és ki fogja kérdezni, hogy hol is van ez az ajándékszobor, és akkor csak hápogni lehetett volna, és ezt akartam megkerülni avval, hogy elmentem Szentgyörgybe, leloptam idézőjelbe az ottani domborművet, ugyanis minden egyes Baros Gábor minisztersége alatt épített vasút állomáson ott van az ő domborműve. Tehát ez egy sokszorosított dolog. És akkor Szentgyörgyről itten helybe kiöntöttük, és terveztem egy sínt, amire rá és egy nagyon szép kicsi emlékhely lett belőle, aminek ugyancsak örülök, hiszen ezt sugalltam a polgármesternek, hogy mi történik akkor, amikor most vegyük úgy, hogy én egy teljesen vadidegen ember leszállok a vonatról, és mi az az első impresszió, amikor belépek az állomástól, kilépek, és akkor látok valamit, ugye? Hát mit látok? Egy leromlott autóállomást, össze-vissza nőve, és gondoltam, hogy talán ez, ha bár ez ki van a város szélén, de mégis a város bejáratánál a belépő mégiscsak belépközik, és mondhatja azt is, hogy hoppá, ebben a városban emlékeznek. Ebben a városban valamit csinálnak. Tehát ez olyan, mint a városkapu, amit megint egy terv. És ha bár egy régi divatú dolog, de megjelent például a Brassó bejáratán, nem a megyeszékhelyen, ezt félreértették. Brassó bejáratán egy gyönyörű, szimbolikus kapu a régi címerrel. És ezt én már makettben megcsináltam Kézdivásárhelyen, és lehet, hogy ebből is egyszer lesz valami. Hogy változtatnék, hanem inkább amit megterveznék, azt próbálnám sarkalni, hogy megvalósuljon. De csak eszembe jutott valami, hát itt van az építészeti konferencia, amit a fiatalok, ugye? Hát ez is megint egy olyan, én annyira büszke voltam, mert még most hazafelé beszélek, hogy a polgármester megkért, hogy én is mondjak egy pár szót. Hát azon a címen, hogy volt diákjainkat láttam én ott, akiknél a rajztudást, a térbe elhelyezést, a perspektívát egy kicsit úgy előtettük bennük, és ezek az emberek visszatértek, ezek a fiatalok visszatértek az ország különböző pontjairól, hogy erre az egy hétre változtassák meg a Kézdivásárhely főterét. Csak tervben, mert itt megint félreértés van, hogy mit akarnak ezek a hőbörkő fiatalok itt mindent letarolni, habár Gutmann úr, a nagy építész, az bemutatta, hogy Szevenbe 20 évig ment ez a játék, amíg sikerült ott valamit lezárni, nem megcsinálni, lezárni. És Szeben az európai kulturális város volt. Kézdivásárhely mikor lesz UNESCO védőnökség alatt, mert ezt szerette volna már rég a vezetőség, ugye? Mert akkor lehetne mozgatni bizonyos dolgokat, lehet, hogy könnyebben menne ez az egész főtéri nagy takarítás. Mert az emberek nem értik meg azt, hogy ezek a fák, amikor ültetve voltak, ezek megnőnek egyszer. És sajnos megöregedtek. Ezek már nem szépek, ezek már hiába lehet nyesni. Én amikor a kertésszel, a régi kertésszel beszéltem, nem a mostanival, most nem tudom ki a kertész, de hogy uram, a gyerekeimet ne... De hát én neküdöltem az akácfának, és kidőlt. Tehát el volt korhadva. Tehát itt jó, és amikor mondtuk, hogy a fiatalok főleg, hogy külön lefényképezték, és megmutatták, hogy néznek, és akkor a képkivágásért még jobban látszanak a sebek, amit újra kéne ültetni, vagy nem hordozható, és az egész teret szépen letisztítani, hogy látszódjanak az épületek. Erre jött a szöveg, hogy azok az épületek, amik romba vannak, meg hogy nincsenek lepestve, meg... De hát egyszer majd lesz, mindenképpen meg kell mutatni ezt, amint tulajdonképpen nem park
A főtér nem volt park, ezt hiába mondják nekem egyesek, ez tér, egy szabad tér volt, vásártér volt, sétálótér volt, ez sohasem volt park. Itt pedig egy botanikus kert van, de nagyon rossz állapotban. Ezt lehet, hogy a dédunokáink megérik, de lehet, hogy egy radikális húzással meg lehetne oldani, úgyhogy nagyon jó terveik voltak a fiataloknak, és mondom, hogy nagyon nagy örömmel és láttam a polgármesternek is, hogy ez egy olyan indítvány, nem is indítvány, olyan ötlet volt ezt a dolgot teret adni nekik, és segíteni a fiatalokat, hogy ezt megcsinálják, mert tényleg fel tudtak mutatni egy olyan felmérési akciót, és amit lehet, hogy a közeljövőben fel lehet majd használni. De szerintem ez, hogyha teret adsz, mind ahogy mi is a fiataloknak van ez az Art Café, ez a klubunk, és én naponta benn vagyok. És látom azt, hogy ott nem egy tingli-tanglizás van a fiatalok részéről, hanem nagyon értelmes dolgokat, és jó kezdeményezés van a részletekről is. Tehát ha vannak emberek, terek hiába vannak, de ha vannak emberek, akik oda teszik a vállukat, és tudnak az emberekkel bánni. De Skarcsinról is el lehet mondani, hogy tud az emberekkel bánni, tud beszélni velük, meg arra a hullámhosszra rá tud állni. Ez is egy adottság, ami egy polgármesternek feltétlenül szükséges. Na most visszatérve a fiatalokra, tehát itt, és azt, hogy megcsináltátok a diák polgármester dolgot, meg most készültök a városi diáknapokra, tehát tér megvan, és Karcsi érti a fiatalokkal, tehát tud közvetíteni, mert itt ezen bukik az egész dolog, nem csak a mediatizálás, hanem a közlés. A közlés, és ha az közlés jól megy, akkor itt jó dolgokat. És úgy érzem én, hogy azok a fiatalok, akik nem élnek itt, de innen mentek el ideiglenesen minden, azok nagyon gondolkoznak azon, hogy azért érdemes itt maradni. Kínlódva, de érdemes itt maradni. És tenni ezért a közért. Városnapok. Én az elején, tudod, amikor a városnapokat, és egy nagy feneket kerítve, ugye, óriási nagy sztárok, minden, én is azt mondtam, mint a többiek, hogy hát, inkább így, inkább úgy, ez miért én? És amikor a tavaly előtt megvolt ez az óriási invázió, és jött ez a, mondjad a nagy előadóművészt, Ákost. De meg ezeket a hollandok voltak még. De Ákosnál is, hogyha mert tudtuk, hogy ez sok igényes ember, de meg is kérje, és itt volt 30 000 ember. Hát jó, hát este volt, mit lát kézdiből, ezt is lehet mondani, na mit látott kézdiből, ide csaltál, igen ám, de kézdi fennforgott. Kézdi fennforgott, hogy kézdivásárhely, ugyanis tudjátok meg, hogy még ma is keverik Keresztúrral, Udvarhellyel Kézdivásárhelyet. Tehát az ész megáll, hogy nem csak a román berkekbe, hanem magyar berkekbe is. Igen, hol van az Kézdivásárhely? Na, Kézdivásárhely most a térképen egy kicsit erősebben látszott ezeken a napok után. És ez volt ezért jó hatás, hogy Kézdivásárhely a médiákban is, igen, Kézdivásárhely, és ahogy mondta Károly is, hogy vettek példát nagyobb városok is a bizonyos szervezési dolgokban, amit ők nem dicsekednek, de mi tudjuk nagyon jól, hogy mi előbb készítettük ezt a dolgot. Na most azt akarom neked elmesélni, hogy egyszer Szentendrére mentünk egy bizottság, a polgármester úrral és Sanyival, ebből a 10 éves. A lényeg az, hogy mentünk úgy a magyar határ felé, és akkor a polgármester kezébe vette a telefonját, és a jobb kezével a noteszét, és
és a könyökével vezetett. Szóval most elképzelheted azt, hogy megyünk a forgalmas keskeny úton, és látom, hogy Karcsi ezt, és akkor írja. Na de mit írt, és mit telefonált is. 300 kilométeren keresztül összegyűjtötte a kézdivásár napok összes szponzorpénzét. 300 kilométeren keresztül. Ezt nem hiszik el, mert ugyebár falcshírek szerint ugyebár költjük a pénzt, a városnak a pénzét, és ott van a bizonyíték, amit én hallottam, hogy kell összekaparni ügyesen szponzorpénzt ahhoz, hogy valami jó sikerüljön. Na, hát ezt akartam én elmondani. Az egy nagyon nagy kérdés, és szerintem, ha egy ember a tisztességről beszél, akkor nem szabad könnyelvűen nyilatkozni, még ha kampány is van, hogy mi a tisztesség és ki a tisztességes ember. Mert abban a pillanatban, ha valaki azt jelenti ki, mint ahogy a szenátor is kijelentette, egy óránként a profi rádióban, hogy olyan város szeretne, amely becsületes és nem szeretne, akarna. Na itt megint van egy olyan dolog, hogy ez már egy kérdőjeles, hogy egy polgármester akar. Tehát ez egy kicsit, hogy is szól, egy kicsit diktatorikusan, akarok. Nem, szeretnék. Én, ha polgármester lennék, ezt mondanám. Nem, hogy akarok, tehát nem akarnok. És akkor itt már elárul bizonyos dolgot a szenátor úrról, mert én sportoltam vele, és megismertem egy-két jelenbeli vonását. De aki tisztességes embereket akar, és többes számban mondta ezt, az a magyar nyelv szerint tisztességnek, tisztességtelennek tartja azokat az embereket, hogy most vezetnek. Nem tudom, érthető-e. Tehát én ezt úgy értem, hogy én, mint város egyik vezetője, tisztességtelen vagyok, mert ő tisztességes embereket akar. Tehát én meg vagyok sértve. Én úgy érzem, és ezt a nép fogja majd eldönteni, hogy ki a tisztességes, de először az ember nézzen magára, magából induljon ki, hogy van-e annyi tisztesség benne, mert ezt kérni már tisztességtelenség szerintem. Így kampányolok, hogy a másikat lenyomom? Tehát így nem szabad. Ez nem egy etikus dolog. Ilyet kérni, ilyet akarni, nem is kérni. Tehát ennyit. Mindenképpen megerősített bennem, hogy én mellette kell maradjak, amikor az én ajándék szobromnál őt letiltják. És a sértő ember van megsértődve. Értitek ti ezt a dolgot? Tehát ő kéne legyen megsértődve, hogy leültetik, ugye, egy hónapig, de az, aki leülteti, az van megsértődve. Hát ez már tényleg egy nevetséges helyzet. És ezért vagyok én mellette, mert tudom azt, hogy megedződött, tud az emberekkel bánni, és bizonyított. És alig várom már, hogy ezt, amit én elmondtam, ez egy kis töredéke annak, ami meg fog jelenni abban a bizonyos nyomtatványban, amiben aztán ott van az egész lista, hogy itt ebben a városban mi történt 4 év alatt. És hogyan történt az meg, és mi fog még történni. Hát én ezért állok ki. Minden fenyő őrzi életet. A felhők fölött apád, anyád örökké veled él.